Na jó, azt már a videó legelején szeretném leszögezni, hogy nem a szó szoros értelmében cseréltem házra az autómat. Csupán az történt, hogy télen 2 hónapot nem a lakóautómban, hanem különböző fűthető házakban töltöttem, amiért 1 centet sem kellett fizetnem. Hogy csináltam? Maradjatok velem, mert a videóból kiderül ez is. Sziasztok, Eszti vagyok, már majdnem fél éve úton vagyok, és jelenleg Új-Zélandon élek egy egyéves Working Holiday vízummal. Az utazásaimról és élményeimről ezen a vlogon számolok be, úgyhogy ha érdekel Új-Zéland, akkor iratkozz fel a csatornára. Neked nem kerül semmibe, nekem viszont hatalmas segítség. Köszönöm, 1000 hála! Az előző videóban egy igazi surf paradicsomba, Raglanba látogattunk el. Ezt az epizódot pedig már az Északi-sziget nyugati partján fekvő, napfényes New Plymouth városából forgatom, ahol mindenkinek van citromfája, és ahol az elmúlt évszázadban jelentős tengeri olaj- és gázkitermelés folyt, míg a kormány 2018-ban le nem állította az új engedélyek kibocsátását. A régió legfontosabb ágazata így a tehenészet, tejgazdálkodás lett, ami köszönhetően a rengeteg esőnek igencsak jól megy. Ha nem lennék vegán, azt mondanám, jó választás, de így azt mondom, inkább termesszenek bármi mást. Rist, mandulát, mit tudom én. New Plymouth, Taranaki régió legfontosabb városa. A régió az itt található ikonikus, gyönyörű, nagyon fotogén, közelszabályos kúbformájú stratovulkánról, a Taranaki hegyről kapta a nevét. A maga 2518 méterével az Északi-sziget második legmagasabb hegye. Télen hagyományosan hósapka borítja, ilyenkor a helyiek szívesen jönnek síelni, snowboardozni vagy szánkózni. A klímaváltozásnak hála azonban sajnos mostanában ez egyre ritkábban fordul elő. A hósapka ugyan megvan, de egyre kisebb, és a hó egyre rövidebb ideig marad meg. Az első vulkáni aktivitások körülbelül 200 000 évvel ezelőtt kezdődtek, és a Wikipédia szerint 33 és 42% közötti az esély, hogy a vulkán a következő 50 évben legalább egyszer ki fog törni. Taranaki nagyon népszerű kirándulóhely, szebbnél szebb túraútvonalakkal. Ezekről, illetve a legjobb fotóhelyszínekről egy külön epizódot fogok készíteni, úgyhogy ha még nem tetted, akkor iratkozz fel a csatornára, hogy le ne maradj a következő részről. A Raglanből New Plymouthba vezető út is gyönyörű volt, ezért több helyen is megálltam idefelé jövet. Az első éjszakát nagyjából a semmi közepén egy út melletti parkolóban töltöttem, egy olyan területen, amely a barlangjairól híres, a barlangok pedig a bennük otthonra találó világító lárvákról. Ilyen világító lárvákat Új-Zéland különböző helyen nem csak barlangokban, hanem egyéb nedves élőhelyeken is lehet találni. Az emberek, köztük én is odáig vannak értük, és nem véletlenül. Tényleg csodásan világítanak, de nagyon kell vigyázni, hogy az ember ne világítson rájuk közvetlenül, mert ez megzavarja őket. Egy ilyen világító lárvával teli barlang állítólag fantasztikus élmény, belépve olyan, mintha az ember a csillagos eget látná maga előtt. Én viszont nem akartam rá pénzt kiadni, úgyhogy az ingyenes megoldáshoz folyamodtam, és elmentem az erdőbe egy olyan kirándulóhelyre, ami a régió nagy barlangrendszerének egy maradványa, illetve a benne folyó patak mentén vezet el. Éjjel itt is rengeteg világító lárvát lehetett látni, amit sajnos a telefonom kamerája messze nem tudott visszaadni, de higgyétek el nekem, hogy gyönyörű volt. Ezután egy gyönyörű vízesést is megcsodáltam, majd pedig a part mentén a hegyeken át folytattam az utamat New Plymouth felé. A cél a Három nővér nevű híres sziklaformáció és kilátóhely, illetve a közelben található vadkempinghely volt. Ha erre jártok, próbáljátok meg apály idejére időzíteni az érkezést, ilyenkor el tudtok sétálni egészen a nővérekig, illetve a közelben található elefántsziklához is. Papucsot teljesen felesleges vinni magatokkal. Ezután megérkeztem New Plymouthba, ahol az első 2 hetet főleg a város parkolóiban töltöttem. Van life! Na jó, nem volt olyan szörnyű. Volt egy parkoló a városközpont közelében, ami közvetlenül a parton feküdt, úgyhogy felébredtem, és 1 perc múlva már a nap felkeltében gyönyörködtem a tengerparton. És még a WC is 10 méteres körzetben volt. Szóval megérkeztem, és úgy döntöttem, hogy itt maradok egész télen. Miért? Miért akarna valaki pont ebben a városban egy egész évszakot eltölteni? Ráadásul pont a telet? Ugye említettem, hogy itt van ez a nagyon szép hegy. Igazi kiránduló paradicsom, én pedig imádok kirándulni. Aztán itt van a tenger, állítólag nagyon jól szörfözhető hullámokkal. Tényleg sokan szörföznek Taranaki különböző strandjain, még télen is. Aztán itt van ez a kellemes, télen is enyhe időjárás. A hegy környezetében ugyan nagyon sokat esik az eső, a város azonban még télen is viszonylag napsütötte, ezért még a lakóautómban sem fagyna be a fenekem.
New Plymouth nem egy kifejezetten nagy város, de úgy gondoltam elég nagy ahhoz, hogy az ember könnyen tudjon ismerkedni, és esetleg munkát is tudjak találni, valamint található a városban egy ruttánc stúdió is. Na mondom, ezen a helyen fogom átvészelni a telet. Úgyhogy gyorsan le is szerveztem magamnak 3 house sit-et közvetlenül egymás után, június közepétől egészen augusztus elejéig. A house sit-ről már egy előző videóban beszéltem nektek részletesebben, ugyanis Oaklandben is így töltöttem el 2 hetet egy családházában. Lényegében arról van szó, hogy háziállatokról és vagy növényekről, a kertről kell gondoskodni, míg a lakók nyaralnak valahol. Ezért cserébe teljesen ingyen lakhatunk a házban, nem kell fizetni semmiért, csak meg kell etetni az állatokat, és el kell vinni őket néha sétálni. Illetve éjszaka elviselni a horkolásukat és a mozgolódásukat. Ez a lehetőség elég jól jön a nedves és hűvös új-zélandi télen. Azért mégiscsak jobb egy fűthető házban aludni, ahol van melegvizes zuhanyzó, esetleg egy fürdőkán, amiben hosszú, forró fürdőket lehet venni. Még akkor is, hogyha az új-zélandi házakból hagyományosan hiányzik a szigetelés, a nyilászárokról meg ne is beszéljünk, vicc az egész. És akkor jönnek nekem azzal, hogy hát de Magyarországon télen nagyon hideg van, nem? Igen, de otthon meleg van. Központi fűtés, tudjátok? Szigetelés, tudod mi az? Ablakok, amelyeken keresztül nem szökik ki a meleg egy perc alatt. Azzal szoktak így viccelődni az emberek, hogy Új-Zéland 20-50 évvel le van maradva a nyugati világhoz képest. Nem vicc. Na én azt hiszem leginkább az elérhető konyha miatt szeretek house-sittelni. Túlságosan szeretek sütit sütni. Szóval minden tökéletesnek tűnt. Amit viszont nem tudtam az elején, csak később derült ki számomra, hogy Taranakiban, főleg télen, kevés a turista, ilyenkor nagyon csendes, és nehezen lehet munkát találni. Főleg az én Working Holiday vízumommal, aminek van ez a 3 hónapos korlátozása, hogy egy munkáltatónál csak 3 hónapig lehet dolgozni maximum, és igazából akárhová hívtak el állásinterjúra a városban, emiatt utasították vissza a jelentkezésemet. Biztosan emiatt. Továbbá ennek a remek, esős téli időnek köszönhetően a szörfözésre alkalmas napok száma is eléggé limitált a régióban. Bár a víz annyira nem hideg, és nekem ugyan van egy elég vastag és elég lyukacsos neoprénruhám, azért valahogy így sem tudom rávenni magamat, hogy bemenjek a vízbe szörfözni. Vagy szörfözni, gyakorolni, mert amit a vízben produkálok, azt egyelőre nem tudom szörfözésnek nevezni. Eddig körülbelül 4-szer voltam a vízben, és a legjobb az egészben az volt, amikor a város legszebb strandján naplementekor lebegtem a deszkán a víz tetején, és egyik oldalamon az óceánba bukó vörös lőnap, a másik oldalamon pedig az aranysárgán megvilágított sziklák felett a Taranaki hegy volt látható. Illetve, hogy ezt követően, mivel teljesen lefagytak a lábujjaim, körülbelül 1 órán átáztattam magam a melegvizes fürdőben. Az de jó volt. Valamint, még akkor is, hogyha a városban süt a nap, a hegy szinte állandóan felhőtakarásban van. Azt mondják, hogy a Taranaki szégyenlős, ezért bújik el köd és felhőtakaró mögé. Néha-néha kidugja a kis hósapkával borított fejét, hogyha szerencsénk van, akkor teljes pompájában megmutatkozik, ez azonban általában eléggé ritka. Illetve a hegy területén sokat esik is az eső. Jó hír a teheneknek, kevésbé jó hír a túrázóknak. Ja, és azt ne felejtsük el, hogy a lakóautóm rohadt sok benzint fogyaszt, úgyhogy azért 50-100 kilométert vezetni, hogy aztán a felhőben túrázzak, és a körülöttem lévő fákon kívül ne lássak semmit, hát... Ebbe eleinte nem gondoltam bele, de most már 2-szer is meggondolom, hogy mikor és mennyit vezetek. A hegynek ez az állandó, néha azonban váratlan, egyik pillanatról a másikra történő elrejtőzése azt tanította meg számomra, hogy amit nem tudok befolyásolni, amiatt felesleges bosszankodni. Ráadásul az egész régió eléggé kiesik a tipikus backpacker útvonaltól, kevés az utazó, a helyiek közül pedig az én korosztályomban szinte mindenkinek van gyereke, úgyhogy nem olyan egyszerű ismerkedni. A habatortán az volt, hogy a srác, akivel kemény kb. 10 napja randiztam, egyik pillanatról a másikra dobott. Ami így utólag belegondolva nem volt egy nagy veszteség, de akkor elég nagy tragédiaként éltem meg. És amiből végső soron azt a tanulságot vontam le, hogy előfordul, hogy valaki nem kedvel, és ezzel semmi baj. Illetve, hogy nem mások véleménye határozza meg az értékemet. Érted? Nem mások véleménye határozza meg az értékedet. Ami aztán nagyon jól jött, amikor később különböző munkahelyeken is elutasítottak. És azon gondolkodtam, hogy mégis mi a fenét fogok csinálni egyedül ezen az elhagyatott vidéken még több mint 1 hónapig. Amíg rá nem jöttem, hogy végül is egyedül is egész jól el vagyok, hiszen remek társaság vagyok. A tragédiák sora viszont nem is itt kezdődött, és nem is itt ért véget sajnos. Mondhatni, amióta megérkeztem New Plymouthba, legalább 4 héten keresztül minden hétre jutott valami. Azon a napon, amikor megérkeztem, anyáiknak el kellett altatniuk otthon nagypapám kutyáját, akit nagyon szerettem, nagyon jó kutya volt, úgyhogy a halála egy kicsit azért megviselt.
Viszont utána nekem kellett eltemetnem egy kutyát. Említettem ugye, hogy 3 különböző house-sitting helyet is lefoglaltam, ahol különböző háziállatokról kellett gondoskodnom. Az első helyen, ahol 2 hétig maradtam, 2 nagy kutyára vigyáztam, egy öregre és egy fiatalra. Amit senki sem tudott, még a kutyák gazdája sem, hogy az öreg kutya nem csak öreg volt, de beteg is. És mivel mi emberek még nem értjük rendesen a kutyákat, ezért mindenkit váratlanul ért, hogy szegény kutya egyik napról a másikra annyira rosszul lett, hogy el kellett altatni. Én már temettem el saját kisállatot, de más házi állatát úgy, hogy az illető nem is volt otthon, és az adott állatért én voltam a felelős. Borzalmas élmény volt. Roscoe nagyon jó kutya volt, de sokat tanultam belőle, többek között, hogy a dolgok nem mindig azok, aminek látszanak, és mindig hallgassak a belső hangomra. Igazából volt egy olyan érzésem, hogy van valami betegsége a kutyának, de mindenki azt hitte, hogy csak kicsit depressziós lett, amiért nincs ott a gazdája. Viszont amit nem tudtam, azt nem tudhattam, és néha én is hibázhatok. És szerencsére senki nem hibáztatott a történtekért, hanem még miattam aggódtak. Miután végre összeszedtem magamat ezek után a lelki megterhelések után, jöttek a fizikai megterhelések. Nekem az életben semmi gondom nem volt a vállammal. Egyik napról a másikra úgy döntött az egyik vállóvi inom, hogy begyullad. Na és mikor, hanem 2 nappal azelőtt, hogy elkezdtem volna mennyezetet festeni. A második house-sitting helyemen ugyanis körülbelül 2 hétig vigyáztam egy család nagyon aranyos cicájára. A megelőző napokban azonban, tehát a 2 house-sitting között önkéntes munkát vállaltam a családnál. Ez körülbelül 3 napig tartott, és cserébe szállást és ellátást kaptam. Persze ez önkéntes munka volt, nem volt kötelező, úgyhogy joggal kérdezhetitek, hogy fájos vállal mégis mi a fenének akar valaki mennyezetet festeni, úgy mégis. Simán lemondhattam volna, a család megértette volna, hogy a fájós vállammal nem szeretnék festegetni, de én úgy voltam vele, hogy most már kell az a kanapé, kell az a Netflix, kell a finom vegán vacsora, amit nem én főzök végre. Kicsit olyan volt, mintha az univerzum vagy az ország üzent volna, hogy nem akarja, hogy dolgozzak. Ez azt hiszem így is van. Én minden esetre úgy döntöttem, hogy nem hallgatok rá. De tudom, hogy nagyon buta dolog volt, és mindenkit arra bátorítok, hogyha fáj a válla, vagy bármilyen üzlete, akkor forduljon szakemberhez és hallgasson rá. Ezután beköltöztem a harmadik házba, ahol több mint egy teljes hónapot töltök 2 kiskutyával és egy kismacskával. Egyszerűen minden van, ami álmaim házához nélkülözhetetlen. Kutyák, kandalló és egy hatalmas fürdőkád. Mi árnyékolta be a boldogságomat? Az 5-ös számú tragédia. Igazából nem ért különösebben váratlanul, amikor az egyetem megkeresett azzal, hogy fizessek vissza 1 millió forintot, mert a vállalásommal ellentétben nem tettem le a szakvizsgát, a szakképzés megkezdésétől számított 5+3 éven belül. Tisztában voltam vele, hogy van ilyen kötelességem, és hogy előbb-utóbb megtalálnak. Tudtam, hogy nem tudok kibújni alóla, és valamennyire fel is voltam rá lélekben készülve. Ezért nem ütött volna annyira szíven a dolog, ha mindeközben nem tűnt volna el 500 milliárd forint a Magyar Nemzeti Bankból. Persze, mi köze a 2 dolognak egymáshoz? Hát ki vagyok én? Csak egy lány, aki 34 évesen úgy döntött, hogy nem azt szeretné csinálni, amit 14 évesen elképzelt. Matolcsi meg, Matolcsi. Akire a törvények ugyanúgy érvényesek. Ja, nem. Persze erre mondhatjátok, hogy kellett neked felmondanod, ha leszakvizsgáztál volna, most nem rinyálnál itt. De azt hiszem, ez egy másik videó témája lenne. És ha már nem dolgozok, akkor mégis mit csinálok egész nap? Nos... Nem igaz, hogy nem csinálok semmit egész nap, csak éppen nem a mai modern értelemben vett munka vette ki az időm nagy részét. Sütöttem, főztem, bevásároltam, kirándultam, szörföztem, sétáltam, naplót írtam, takarítottam, jogáztam, tornáztam. Hosszú, forró fürdőket vettem. Voltak éppen igen, már fél éve nyaralok. Filmet és sorozatot néztem, fotóztam, fát vágtam, tüzet raktam, szóval az egészséges fennmaradáshoz nélkülözhetetlen tevékenységeket folytattam. Különböző állatokra kellett vigyáznom, meg kellett őket etetnem, illetve a kutyákat el kellett vinnem sétálni, ami néha igencsak megerőltető volt, jó. Az egyik kutya szinte végighúzott, egyszer belerántott egy bokorba is. Szívesen mondanám, hogy addig aludtam, ameddig csak akartam, de akinek van háziállata, az tudja, hogy ez nem feltétlenül szokott így lenni. Természetesen nem zárkóztam be nagy magányomba, azért néha találkoztam emberekkel, és igaz, hogy New Plymouth nem nagy, de a világ mégiscsak kicsi. Amit elég jól bizonyít, hogy itt az Isten háta mögött találkoztam egy magyar sráccal, Levivel. Egy közeli farmon dolgozik már 2 éve. De igazdálkodás.
és akivel isteni finom gundelpalacsintát és kakaós csigát csináltunk. Ezen kívül megtanított, hogyan kell rendesen tüzet rakni a kályhában, ami nagyon jól jött, mert éjszakára iszonyatosan hideg tud lenni ezekben a házakban. Mondtam már, hogy az új-zélandi házak többségének nincsen szigetelése, és nincsen központi fűtés sem? Igen, azt hiszem, erről már panaszkodtam. Levi egyébként tök érdekes helyeken dolgozott már eddig is, és nagyon jó lenne meginterjúvolni őt. Ha kíváncsiak vagytok, hogy került ide az Isten háta mögé egy új-zélandi farmra, és hogy pontosan mit csinál, akkor írjátok meg kommentben. Légy szíves! Azt hiszem, a Levivel való találkozás leginkább arra tanított, hogy magyarok mindenhol vannak. Csak viccelek. Arra, hogy minden nehézség után jön valami, ami jobb kedvre derít, illetve sokkal jobban megtanított az élet apró örömeit értékelni. Nektek mi volt ez a legutóbbi esemény az életetekben, amiből sokat vagy valami újat tanultatok? Kérlek, írjátok meg kommentben. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok a mai videóban is. Ne feledkezzetek el feliratkozni a csatornára, hogy le ne maradjatok az újabb új-zélandi kalandokról. Legyen nagyon szép napotok! Sziasztok! Beer, no. Stop. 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 No. Stop. It's late. Bedtime. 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 Go to bed. Go to bed.